Sziasztok gyerekek! Hát a neten láttam egy cikket, arról szólt, hogy írtak egy beadványt, van egy ilyen hatóság, hogy a televízió és a rádió morális értékei fölött őrködnek, tehát valamilyen ilyen kulturális hatóság, nem tudom most pontosan mi a neve, és azt írták, hogy a tévéjósok, az ezoterikus guruk, hogy ezt be kéne tiltani, és hogy ezek mételyezik a lakosságot, és kihasználják az embereket, és megnyomorítják őket, és hát szóval egy nagyon erős tiltakozás és harag volt bennük ezek ellen. Ugyanis az RTL Klub délutáni műsor idejében, azt hiszem, mit tudom én, 1 órától 3-ig, amikor a kutya se nézi a tévét, hát akkor képernyőhöz engedik ezeket a jósokat. Különösen a Müller Rózsa nevezetű jósnőre nagyon ki voltak akadva. Hát többen is vannak, és ott megy a nagy pénzmágia, és egyéb dolog. És aztán hát én úgy vagyok vele, hogy nem vagyok a tiltásoknak a híve, inkább a toleranciát tartom hozzám közel állóbbnak. Ugyanis szerintem Magyarországon felnőtt értelmes lakosság van, és mindenki el tudja dönteni, hogy mi mennyit ér neki. Na most akinek megéri percenként 400 forintot az, hogy oda betelefonáljanak és mondjanak neki bizonyos dolgokat, az nyugodtan telefonáljon be, és hát ezen az alapon ugye nagyon sok mindent be lehetne tiltatni, mert ugye az ateisták szemében ugyanígy a nép ópiuma a vallás, és akkor ők meg azt tiltathatnák be, és ugyanúgy, ahogy ezek a feltétlenül vallásos jámbor emberek ugye oda beírtak, hogy hát tiltsák be a jósokat. Ugyanis mindenhez ugye 2 ember kell egy, ha most föltéve, de meg nem engedve, hogy ez kizsákmányolás és átverés, ugye ahhoz kell egy, aki csinálja, és egy, aki hagyja, hogy ez történjen vele. Én élhetnék 1000 évig, mehetne 1000 évig ez az adás a tévében. Néha megnézem, hogy kik telefonálnak be, vagy telefonálnak-e be emberek, és hogyan építik fel ennek az egésznek a dramaturgiáját, és hogy miket mondanak, de hát aztán, hogy én oda betelefonáljak. Hát az 1000 év nyugodtan elmúlna, és akkor se telefonálnék be. Nagyon egyszerű okból. Ugyanis feltéve, de meg nem engedve, hogy ők a jövőbe látnak, és tudják, hogy én rám mi vár az életben. Hát, ha ez így is lenne, akkor se akarnám megtudni, sőt, semmiképpen nem akarnám megtudni. Mindenki ismeri azt, hogy mennyire bosszantó, hogyha valaki azt mondja, hogy ez egy nagyon jó film, és elmondja nekünk előre a film végét, hisz elvész az izgalom, az egésznek az izgalma. Azon kívül, ha én tudnám, hogy mi minden jó vár rám, még az életemben bizonyos idő múlva, akkor olyan türelmetlen lennék, mint a kisgyerek a karácsony előtti napokban, hogy már nem tudja kivárni, hogy már mikor kapja meg az ajándékot, és ugye turkász a szüleinek a fehér nemű szekrényébe, hogy hát ha oda van eldugva, meg fölkutatja a padlást. Ha pedig az ember tudná a másik oldalt, hogy mi minden rossz, kellemetlenség, sorscsapás, fájdalom, gyötrelem, veszteség vár rá, hát akkor meg az embernek egyszerűen pokollá válna az élete, és még azt a jót se tudná élvezni, amit egyébként anélkül a rosszra való várásnak a tudata nélkül élvezne. Nem véletlen, hogy le van előttünk zárva a jövőnk. Tehát én semmiképpen nem tartanék igényt. Fiatal sráckoromban egyszer egy ilyen cigányasszony jósolt nekem, és nem tudom, már 20 forint volt, vagy mennyi volt, és azt mondta, hogy 37 éves kor vagy a tenyeremben,
37 éves koromban meg fogok halni. Egyébként tényleg nagyon rövid az életvonalom, csak mellette párhuzamosan elkezdődik egy másik, tehát egy életen belül 2 életet élek le. És annak idején még ugye nevettem is 37 éves koromban, hogy hát na jó megjósolta, mert nem adtam meg. Tehát ezek a jóslások a legtöbbször úgy működnek, hogy ugye vakok közt félszemű a király. Aki annyira valami tótum faktumként tekint egy jósra, és mindent készpénznek vesz, és elhiszi, amit mond, az utána a hitével valósítja meg. Nagyon sok jósnak ezért olyan jók az eredményei, mert hisznek nekik az emberek, és a hitükkel megvalósítják. Én voltam a betegségem egy bizonyos fázisában, amikor a megoldásokat kerestem, orvostudomány, természetgyógyászat, és akkor a végén ugye jöttek ezek az ilyen egyéb kategóriák, és ebbe beleestek a jósok is, és nekem soha semmi nem jött be a jóslásokból, akik bárra jósoltak, mert én soha semmit nem hittem el, nem voltak nekem hitelesek. Így aztán nem is tudtam hinni benne, és nem is tudtam hittem által megvalósítani. Na most a baj nem is itt van, mert az emberek tulajdonképpen nem a jövőjüket akarják megtudni, nem. Ahogy itt ebben a televízióban is ugye kitűnik, hogy az emberek sorskicselezésre akarják használni. Tehát azt mondják, hogy igen, ez vár rám, de nem azt mondja, hogy na akkor emelt fölvel fölveszem a keresztemet, és ezt én most fölkészülök rá, hogy ez lesz, és most ezt én végig fogom vinni, és elviselem ezt a keresztet, ahogy egy kereszténytől ezt el lehetne várni, és ilyen értelemben még volna is létjogosultsága a jóslásnak. Igen, megjósolják neki. Jézus is megjósolta, hogy őt keresztre fogják feszíteni Jeruzsálemben, és aki el akarta téríteni attól, kvázi sorskicselezésre bíztatta, hogy a legelső tanítványa, a Péter, azt rögtön lesátánozta. Tehát ugye sorskicselezésre értelmetlen a jóslást használni, és egyáltalán értelmetlen dolog a sorskicselezés gondolatával foglalkozni, mert semmit nem lehet elspórolni az embernek, ami az embernek meg van írva, annak meg kell történnie. Ha az én szellemi fejlődésemhez még bizonyos dolgokat le kell koptatnom, le kell maradnom a testemről, bizonyos rozsdafoltokat, amelyektől még nem vagyok elég fényes, és még szenvednem kell, még csalódnom kell, még veszteségeseket, még fájdalmakat kell elviselni, akkor azt nem lehet elspórolni. Ha lehetne, akkor Jóisten mindent eltörölne nekünk. Tehát a jósokról ez a véleményem, és az egész kis rövid eszmefuttatást, egy nagyon vidám sztorival zárnám le, mert ma a déli hírekben majd megszakadtam a nevetéstől. Mutatták, hogy a román parlamentben is szó esett a jósokról, és akkor az egyik képviselő beterjesztett egy indítványt, hogy iparengedélyt váltsanak ki, és adót fizessenek, és nem tudom, stb. És próbálták volna megrendszabályozni a jósokat, és ez a képviselő egyedül adta be az indítványt, és az egész képviselői teremben senki nem szavazta meg. És a televízió ment interjúban, hogy hát miért nem szavazták meg ezt az indítványt, és azt mondták a képviselők, hogy félünk, hogy megátkoznak a jósok. Hát gyerekek, vigyázzatok, ne szálljatok szembe a jósokkal. Hello, sziasztok!